Ancsa? A magyarok Istene áldjon meg minden jelenlévőt. Minket ért az a megtiszteltetés, hogy egy szertartás kereteibe foglalhatjuk azt, ami itt történik, és ugye nem valami ellen, hanem valamiért, önmagunkért és az országért. És annyi a kérésünk a jelenlévőktől, hogy fogják fel az egészet úgy, mint egy szertartást. Ennek lesz eleje, lesz közepe és vége, nem egy előadás, úgyhogy kérek mindenkit, hogy ne legyen sem taps, sem pedig más, ami ezt megzavarja, hanem tartsuk meg tisztán azt az elmélyedést és azokat a gondolatokat, amit a mai nap üzen számunkra. Köszönöm szépen! Őseink hite szerint szólítjuk a 4 elemet, amelyre a földre születtünk. Kelet erőit szólítom, jöjjenek közé. Dél erőit szólítom, jöjjenek közé. Nyugat erőit szólítom, jöjjenek közé. Észak erőit szólítom, jöjjenek közé. Szólítom naporszájú égi atyákat. És szólítom homlokán hordalékes földanyánkat, amely táplál bennünket.
tisztítsd meg testünk, lelkünk, szellemünk, hadd lobogjanak bennünk fénymagok, hogy fáklyává lehessünk, hadd legyünk láng, hogy mindent önmagunkban és magunk körül is, mindent fényé válthassunk át. Tisztíts meg minket, Istenünk, tisztíts meg minket, tisztíts meg testünk, lelkünk, szellemünk, hadd lobogjanak bennünk fénymagok, hogy fáklyává lehessünk, hadd legyünk láng, hogy mindent önmagunkban és magunk körül is, mindent fényé válthassunk át. Tisztíts meg minket, Istenünk, tisztíts meg minket, tisztíts meg testünk, lelkünk, szellemünk, hadd lobogjanak bennünk fénymagok, hogy fáklyává lehessünk, hadd legyünk láng, hogy mindent önmagunkban és magunk körül is, mindent fényé válthassunk el.